Kellemes estét kívánok mindenkinek, ez az Andrew City Life szokásos pénteki tartalma, a pénteki stratégiák, ahol minden alkalommal egy körökre osztott vagy valós idejű stratégiai játékkal játszunk. Több hete tart már a Civilization sorozat, az előző alkalommal elkezdtük a középkort, amelynek első felét mutattam be nektek, ma a második fele következik a középkornak, és az eddigi játékaimból kiindulva azt lehet mondani, hogy minden korszaknak a második fele szokott a nehezebb lenni, ugyanis ekkor jelennek meg a különböző krízisek, amelyek akár alapvetően is megváltoztathatják a játékot. Lássuk akkor most, hogyan fogunk tudni boldogulni Ibn Batutával és az Abbaszida birodalommal. Ez a pénteki stratégiák, már is folytatjuk a Civilization végigjátszását. Az előző részben nagy reményekkel indultam a középkorban, és arra számítottam, hogy sikerül majd a vallásban is, és a gyarmatosításban is előre törni. A vallással nagyjából elégedett vagyok, bár már Bagdadot azért sikerült megtéríteniük, úgyhogy azt majd vissza kell téríteni az iszlámra, viszont a gyarmatosítás szempontjából egyelőre csak a szigeteket sikerült megszerezni, és azokból sem mindegyiket ilyen foltokban helyezkedik el a birodalmunk, ami azért is problémás, mert például ennek következtében ebből a Dimaszkú, vagy Dimaszó, most kiejteni nem fogom tudni, szóval ennek következtében ebből a városból például nem tudjuk kinyerni a kereskedelmi nyersanyagokat, egészen egyszerűen azért, mert nem kapcsolódik hozzá a fő kereskedelmi útvonalhoz. És mindennek az oka pedig az egykor szövetségesnek hitt Trunk Trek, akit úgy gondoltam, hogy megbízható szövetséges lesz. Nem vagyunk vele rosszban, de mint ahogyan a világban is tapasztalhatjuk, a szövetségesi rendszerek gyorsan változnak, úgyhogy nekem most az lesz a célom, hogy tőle minél távolabb kerüljünk, legalábbis nem fogok erőfeszítéseket tenni azért, hogy jobb legyen a kapcsolatunk, és közelebb kerüljünk Augustushoz, aki a római birodalom élén áll, és akik most Rómából Spanyolországgá fejlődtek a középkorban. Az ideális, az lenne, miután Augustus azért egy eléggé vehemens uralkodó, hogyha esetleg háborút is tudna indítani Trunk Trek ellen, és ebben az esetben akkor gyarmati háborúval meg lehetne szerezni itt egy-két területet. Ezt majd meglátjuk, hogy hogy fog alakulni. Minden esetre most már nagyon odafigyelve kell csinálni ezt a játékot, hogy minél több pontot tudjunk szerezni. Ugyanis, habár még van körülbelül 80 kör a középkorból, vagy felfedezések korából, és utána még több mint 100 kör a modern korból, ám a játékot az fogja megnyerni, aki a legtöbb legacy pointot, vagyis örökségpontot gyűjti össze. Jelen pillanatban ebből nem állunk olyan rosszul, 8 darab örökségpontunk van, Himiko vezet 9 örökségponttal, tehát ez nem olyan őrületesen nagy különbség, de nyilván, hogyha ebben egy jelentős előnyre tudnánk szert tenni, akkor az azt jelenteni, hogy a modern korra már kedvező feltételekkel fordulhatnánk rá, és ez is lenne a cél. Hogyha itt megnézzük, akkor viszont itt nem állunk annyira jól, egyedül a katonai célok azok, amikben jól állunk, a felvilágosodásnál még sehol senki nem tart, viszont a kincses flottában Trunk Trek már megelőzött, illetve abban is megelőzött minket Himiko, hogy elhelyezzünk különböző ereklyéket a birodalmunkba. Úgyhogy ezt kell majd tovább folytatni, itt még nyilvánvalóan nem fogunk a középkorban győztest hirdetni, ez majd csak a modern korban fog megtörténni, de akkor is jó lenne ezzel minél előbbre haladni. A specialistáknál itt én úgy látom, hogy az a feladat, és
Ez nekem is egy jó tanulság volt, hogy olvassam el, amit pontosan kér a játék, hogy 4 darab specialistát kell elhelyezni városi kerületekbe, de úgy, hogy kívül legyen a város központon. És akkor majd mindjárt meg is nézzük, hogy mik ezek a városi kerületek. Ugye ez lesz majd a tudományos ágnak az egyik feladata. Itt, hogyha most akkor visszafele nézzük, a katonai ág esetében itt mindenképpen hódítani kéne, vagy hogyha áttér a mi vallásunkra, az is jó. Ez feltételezi azt, hogy mindenképpen kell majd több misszionáriust létrehozni, és igazából itt viszont eléggé gyorsan végig lehet érni, mert itt már 2, mert itt már mondjuk első szinten vagyunk, még 2 kéne nekünk, de majd meglátjuk, hogy hogy fog alakulni. Sőt, az 5 küldetésből, az 5 fokozatú küldetésből, ugyan itt még csak első szinten vagyunk, az örökségpontnál, de már 3 küldetést teljesítettünk. 5-ből 3 már nem is rossz. Itt például még egyet se. A gazdaság. Itt is az a helyzet, hogy itt 6 fokozatú ez a skála, ne kérdezzétek, hogy miért. Itt már 3-at teljesítettünk, a következőt is valószínűleg teljesíteni fogjuk, mert most már vannak kincses flottáink, tehát ebből kell 10-et összegyűjteni. Ez, hogyha ilyen 5-6 körönként jönnek a kincses flották, akkor még körülbelül olyan 50 kör, az még benne lesz ebbe a korszakba. Lényeges szempont az, hogy a modern korban már nincsenek kincses flották, tehát ezt nekünk a felfedezések korába kell elintézni. És itt még ugye tovább lehet ezt fokozni. Ez arra sarkal engem, hogy esetleg másik irányba is elinduljak majd. Mert akár 30 pontot is össze lehet gyűjteni, de az a jelen feltételek mellett még nem lehetséges, csak akkor, hogyha több kincses flottánk lesz. És végül a kultúra, a különböző ereklyék elhelyezése. Nos, szerintem ez a legnehezebb dolog, itt a vallást kell majd terjeszteni, és úgy fogunk tudni majd előbbre jutni. Nem csak az a lényeg, hogy begyűjtsük az ereklyéket, hanem az is, hogy el tudjuk őket helyezni, ehhez pedig megfelelő épületek kellenek. Például mondjuk egy világcsoda. Ja, és igen, a világcsoda, illetve az ulema speciális kerület építése is függőben van még. Az első dolog, amit mondtam, hogy elkezdünk Augustusszal haverkodni. Kicseréljük a térképet, illetve minden jó dolgot megpróbálunk, amivel lehet javítani a kapcsolatokat, és ha elegendően jó lesz a kapcsolat, akkor egy szövetség is kinézhet. Ez az első. A második, miután szerencsére van pénzünk, hogy jöhet egy misszionárius, illetve itt látom, hogy a tiltott várost meg lehet építeni. Na, ezt próbáljuk megépíteni. 2 darab kultúrát fogunk kapni, illetve aranyat is minden egyes erődített épületért, vagyis erődért. Ezt több helyre rakhatjuk, itt lesz a leghasznosabb. Nem itt lesz a leghasznosabb, mert akkor el kell távolítani valamit, itt lesz a leghasznosabb. Hát itt ennivalót kaphatunk, itt termelékenységet és kultúrát. Hogy áll ez a város? Ez pénzben nem túlságosan erősen muzsikál, válasszuk akkor a kultúrát. Termelékenység és kultúra, és remélhetőleg föl is fog épülni. Ez egyszer. Akkor megkeresem a tengerparti városomat. Itt Kúsza, a tengerparti város. Egyrésztről kijavítjuk az áradás okozta károkat, másrésztről pedig az egy érdekes dolog, hogy itt is meg lehet építeni a tiltott várost, pedig ez is világcsoda.
egy helyen már megépítettem, akkor még egyszer nem akarom, jöhet ez a karrak. Illetve kell nekem misszionárius, az mindenképpen fog kelleni, itt a missziós pap, és te pedig rögtön, amint elmúlt egy kör, már lehet is elkezdeni áldásos tevékenységedet, pucoljuk innét ki az idegen vallást, és hogyha ez megtörténik, akkor majd tudunk még erekjét szerezni. Itt ezeket is meg lehet ám téríteni, hogyha itt vesszük, akkor ezt a lingapurát is elintézhetjük. Nem kerül olyan sokba ez a misszionárius, hogy ne legyen érdemes megvenni. Itt van egy gyalogság, ez minket nem érdekel egyenlőre. Illetve még itt található ő is. Lehet, hogy megoldjuk majd békés úton, még egyelőre nem tudom, ezen én magam is gondolkozok. Innét is kisöpörjük az idegen vallást, és hát igazából ne a Swordsmannel, hanem a misszióssal menj oda, és próbáljál meg téríteni. Akár ezt itt egybe is meg lehet téríteni, ugyanis majd jönni fognak most már a krízisek hamarosan, hiszen már a korszak második felében vagyunk. Ennek következtében előfordulhat, mert volt már olyan játékom, hogy akár egyik város átjelentkezik a birodalmamhoz. Itt majd persze a krízis pontokat is ügyesen kell megválasztani. Jó, most itt többet nem tudunk tenni. Tessék tovább menni. Ezt itt nem tudjuk megtéríteni egyelőre, mert ez szent város, viszont valami olyasmit ígértek a készítők, hogy a frissítés nyomán már ez is lehetővé válik, és itt is el lehet kezdeni térítgetni. Éppen a 2-es számú feudalizmust fejlesztjük ki, ami nem annyira rossz, viszont kéne közben a hadsereget is fejleszteni. Itt van a Fleet Commander, és hát ez a karrak, mire megszületik, addigra itt megőszülünk, úgyhogy inkább megvesszük mindjárt, amint a következő kört elérjük. Egy kog, egy karrak, még jöhet egy karrak, és egyébként akár még egy settlers is. Na most az egy nagyon jó kérdés, hogy a settlers-öt az be lehet-e ide integrálni. Én gyanítom, hogy nem. Kiev jobban van velünk, hamarosan szövetségesünk is lesz, városállam is lesz. Itt jöhetnek a gyöngyhalászok, és barátkozzunk Károlyjal, ő úgyis eléggé jóban van velünk. Itt látható, hogy eléggé intenzíven fenyegetnek bennünket, de talán nem kéne innét kimozdulni, ezt majd elintézzük valami hajóval. A játék ugye mindig mondja, hogy mi az, amit ajánl nekünk. Én általában mindig azt szoktam fejleszteni, amiből hiányunk van. Itt például a cég az azért lehet jó, mert hogy pénzt is jelent, és influencet is jelent. Na most pont ebből a kettőből van hiányunk, pláne, hogyha ide rakjuk le, akkor még tudományos ponttal is fog járni. A probléma az, hogy a gyöngyhalászokat nem tudjuk kioldani, mert ez a Dimaszkú, ahol található, ez innét származik, Dimaszkúból, ez nem kapcsolódik a kereskedelmi útvonalhoz, és ennek is Trunk Trek az oka. A tyúk. Nem baj, viszont meg lehet őt téríteni, és ezt is fogjuk csinálni intenzíven. Valamint van egy olyan képességünk, amelynek köszönhetően, hogyha valakivel
kereskedelmi kapcsolatot létesítünk, az automatikusan átveszi a mi vallásunkat, ami egyáltalán nem egy rossz dolog. Itt egyébként szerintem a Civilizationben és általában az ilyen nagy léptékű körökre osztott stratégiákban mindig az a nehéz, hogy az ember úgy elkényelmesedne, meg pörgetni a köröket, de érdemes néha egy kicsit megállni szerintem, és akkor nézni, hogy mi az, amit még lehet fejleszteni, különösen, hogyha valamit pénzért meg lehet venni. Hát most nem ez a helyzet, mert most nincsen éppen pénzünk, de majd lesz. Hamarosan itt ezeket az ereklyéket már elhelyezték, ugye templomokba, palotákba lehet elhelyezni az ereklyéket, és ezek elsősorban, nem kizárólag, de elsősorban a városokban találhatóak, de templomok lehetnek például a falvakban is. Ez azért jó, mert hogy úgy látom, hogy még van 5 darab hely ereklyének. És itt elsősorban vallási ereklyékre kell gondolni, de hát eddig is elsősorban azokat szereztük a térítések nyomán. Kellemes kis középkori zene. Még lemehetsz ide a Cantalur Salaiba. Nagyon beterjeszkedett ez a tyúk. Sajnos ezt nem szabadott volna hagyni. Most már mindegy. Az ember játék közben tanul, jelenleg egyébként 20 órán van a játékban. A 2. számú feudalizmussal, illetve a feudalizmus második szintjével lehet már középkori hidakat építeni, amely a kereskedelem fölpörgése miatt automatikusan 4-jel több aranyat jelent, illetve lehetővé teszi azt, hogy száraz lábbal keljenek át a folyón a szárazföldi egységek. És akkor most nagyon jó kérdés, hogy mit kéne nekünk kifejleszteni. Ilyenkor egy pillanatra rászoktam nézni a célokra, és igen, az oktatás az, ami a következő lehet, mert ez egyben a távlati célok teljesítéséhez is hozzájárul. Építsünk is rögtön akkor egy ilyen középkori hidat, jól is néz ki, és pénzt is fogunk belőle szerezni, és úgy látom egyébként, hogy a pénz az amúgy sem ártana, hogyha lenne. Van arra lehetőség, hogy kemencét építsünk, ezzel a kultúrát lehetne egy kicsit megtolni. Itt veszteséges a város, úgyhogy ezen kéne segíteni. Mit ajánl nekünk? Szerintem jöhet a céh, az teljesen jó lesz. Azt mondja, hogy valahol fenyegetve vagyunk. Hát hol vagyunk fenyegetve? Itt azért van nekünk emberünk, nyilván ezek által, a barbárok által, illetve ez valószínűleg egy városállam, van meg a fenyegetettség. Na várjunk, akkor jöjjünk ide le ezzel a karakkal, és próbáljuk meg itt ezt földeríteni, mert lehet, hogy van egy olyan városállam, akivel lehet haverkodni. Az abszolút nem lenne rossz. Te mehetsz lejjebb még Cantalur Salaiba. Most már semmi probléma nincsen azzal, hogy akár a mélytengerekre is kimenjenek ezek a misszionáriusok, te pedig itt Pashajaraiba. Nyelvtörő. Folytatódjék a térítés nagy üzemben. Itt csak egyszer tudunk téríteni, legalábbis úgy nézem. Akár itt Himikót is meg lehet kóstolni, mert végül is miért is ne. Itt szerintem már vannak annyian, hogy célszerű lenne majd egy parancsnokot, csak az 20 kör, az nagyon-nagyon sok. Itt miből nincsen, influence-ből nincsen. Akkor ide is jó lesz nekünk a céhes történet, mondjuk úgy itt, és jó előre ezt a várost akkor
foglaljuk, legyenek egy kicsit boldogok is, jöhet a vendégfogadó, illetve még az egyéb dolgoknak a kijavítása. És ide majd egy hadvezért megpróbálok beízítani. Ezt nem tudom már, hogy hova küldtem el, de valószínűleg, hogy ide fog jönni, a Yasodharapurába. Új civilizációval találkoztunk, méghozzá ezek a tekumesek. Ezek azok, akik az elővásárlással elérhetőek. Most barátságosan üdvözöljük őket. Egyelőre más nem kell. Viszont Trunk Trek ellenében el fogok kezdeni egy kicsit kémkedni, és meg fogok próbálni esetleg azt is, hogy áttérítsük valamelyik városát az én vallásomra. Elég kiterjedt diplomáciai műveletek vannak. Izabella kémkedett irántunk, és sikeresen el is lopta az inspirációs civic technológiát. Ennye-benye. Ez a hajad is milyen csaj volt. Szerintem menjünk lejjebb, mert itt a kereskedelmi útvonal majd úgyis meg fogja tenni a maga hatását. Egy újabb kincses flotta, indulhatsz is hazafele, és próbáljunk meg akkor erre elindulni az új világ felé, majd a Settlers úgyis jön utánuk. Itt ez a Girinagara pedig már automatikusan az iszlámot követi, valószínűleg azért, mert kereskedelmi útvonalat hoztunk létre. Bürokrácia, az alkotmányt lehet vele, mint képességet kioldani, amely 50%-kal több élelmet és boldogságot jelent minden egyes helyen, ahol vannak specialisták, a Borobudur világcsodát, amely szintén élelmet és illetve egyel több rendeletet lehet beiktatni. Nevezem én ezt a policit egyszerűen rendeletnek, úgy egyszerűbb a történet. Terjesszük itt is a dolgokat. Igazából sehol nem tudunk ezáltal új épületet kifejleszteni. Ezek azok, amik az adott nemzetre jellemző technológiák. Szerintem most maradhat egy ilyen általános, a society, vagyis a társadalom, technológia, kulturális boostot is fogunk kapni többek között. Ez például teljesen jó lesz, mert már elég sok város térítettünk meg, ezáltal 15%-kal több aranyat és tudományt fogunk kapni. Nézzük csak, valamivel több. Kantalur Szalait pedig teljesen áttérítettük az iszlámra, jöhet a saját városom. Kuszával több mindent nem tudunk kezdeni, viszont itt le tudunk menni Madrid felé, mert Rómát már amúgy is megtérítettük, és akkor jöhet utána Ostia, Puteoli, és így tovább. Kellemeset a hasznossal alapon itt létrehozok még egy kereskedőt. Itt a diplomáciának köszönhetően ezt át tudjuk téríteni, ez viszont nagyon nehezen akarja magát megadni, úgyhogy akár ide is mehetünk. Itt azért nem tudunk terjeszkedni, ennek két oka lehet, vagy túlságosan messze van, vagy nem olyan a kapcsolatunk, ebben az esetben majd javítani kell a kereskedelmi kapcsolatokat. Most menjünk így ide, és akkor így el is indultunk. Xerxes, aki legendárisan utál minket, kémkedett utánunk, ugyan 8-al kevesebb influence-t fog kapni 10 körön keresztül, de sikerült ellopnia az inspirációs technológiát. Megérdemelné, hogy figyelmeztessük, de most inkább hagynám békén, mert éppen Trunk Trekkel háborúzik. Az meg mind a kettőt gyengíti, úgyhogy azzal nincs is baj. Itt elindult már dicsőséges flottánk, és úgy láttam, hogy itt van is már
egy sziget, amire Xerxes már rá is tette a kezét. Ami nem feltétlenül jó, de lehet, hogy lesz még lehetőség. Itt a tiltott város, végre egy világcsodát sikerült megépíteni. Én általában mondjuk úgy szoktam lenni ezeknél a játékoknál, Civilizationnél, hogy úgy lassan fejlődök, és akkor nagyjából mindig az újkorra, modern korra találom meg magamat, és utána már szakmányban termelem a világcsodákat. Majd meglátjuk, hogy itt hogyan lesz. Itt azért a végjáték sokkal izgalmasabb, mert egyfajta verseny van, plusz ugye le is van kötve az, hogy hány körig tart az egész. Ez egy érdekes dolog, de egészen biztos, hogy majd jelennek meg újabb és újabb játékmódok. Ugye mondták, hogy már az is meg fog jelenni, hogy a Just One More Turn, hogy a modern kornál még egy körrel tovább lehessen pörgetni. Ami nem egy kört jelent, hanem sokat, de ez azt jelenti, hogy akár lehet majd végtelenített játékot is játszani. A készítőknek egy készfejlesztési tervük van, úgy nagyjából őszig, azt hiszem. És hát nyilván majd utána is. Egy darab Joker hozzájárulási pontot kaptunk, és ki tudjuk terjeszteni ide a gyapothoz a várost. Kijev a szövetségesünk, és mit szeretnénk? Ez a Corsair, ez nekem tetszik. Lehetőség van ezt a Corsair tengeri egységet létrehozni, és ezek pedig el tudják fogni az ellenséges egységeket. Corsair. Tudnék-e én itt majd Corsair csinálni? Egyelőre még nem. Egyelőre még menjünk ide, és gyógyítsuk ezt föl, és utána szétcsapok itt köztük. Ez is mehet nagyüzemi javítások, illetve most már egy csillagvizsgáló is jöhet. Itt van Xerxes. Jöhet ide egy hajógyár, ez föl fogja pörgetni a termelést. Jöhet még misszionárius. Illetve, mivel az erődített kerületekért most úgyis kapunk boostot, ezért ide is jöhet még egy középkori fal. Ki lehet választani a specializációt. Ez erőteljesen bányászvárosnak tűnik, úgyhogy ezt fogjuk most választani. Ez már a korszak végéig így is marad. Nem lehet rajta változtatni. Harjamát is egy kicsit megtérítjük, és Pazarit pedig teljesen meg tudtuk téríteni. Na ez jó hírek viszont. Karrak fölgyógyít, és megyünk a mi városunkba. Egy újabb kincses flotta, újabb pont, illetve 100 arany természetesen. Ez itt már nagyon az északi rész, úgyhogy itt nem is nagyon tudunk sehova se terjeszkedni. Egy specialistát kéne adni egy olyan kerülethez, ami urbánus, vagyis városi kerület. Én azt nézem, hogy ez szerintem városi kerület, és nem. Nem, mert különben megadta volna ezt. Na, melyek a városi kerületek? Itt ez a jó kérdés, hogy az, ami fallal van körülvéve, vagy az, ami, mert nem is jelzi, hogy hol találhatóak ezek a városi kerületek. Ezt itt nem tudtuk múltkor se megtéríteni, és most se fogjuk tudni. De nem baj, legalább megpróbáltam. Mehetsz tovább, ide Puteoliba. Ez készül valamire. A Settlers-ével. Tudok Corsairt építeni. A Corsair az a kalózhajó. Hajó, gondolom. És akkor ezzel rögtön le is lehet menni szintén ide. Dimascu megtérítve, Karag gyógyuljon, és utána pedig itt megnézzük, hogy mit tudunk majd csinálni. Jó,
eléggé intenzíven terjed az iszlám, ez nekem tetszik, és még itt is megtérítjük egyetlen egy pillanat alatt, azzal, hogy kereskedelmi útvonalat hozunk létre. A Mirhához férünk hozzá, ami azt jelenti, hogy sokkal hatékonyabban lehet majd a misszionáriusokat kiképezni, kétszeres hatékonysággal konkrétan, akár mehet Lingapurába is, és nézzük, mely városnak van szüksége boldogságra. Igazából mindenki boldog, legalábbis egyelőre. Jó, kiérdemli ez az Al-Mafsil város, mert innét kapjuk a kincses hajókat. Ez az egyedüli egyelőre. Ezen kéne majd változtatni. Ó, és már ott terjeszkedik a mindenedet. Lehet, hogy az lesz, hogy ide lejjebb tudok jönni, csak az a baj ezzel, hogy akkor nem fogom tudni ezt bekötni a kereskedelmi hálózatba. Ide még esetleg lehetne, nagyon akarnék, még egy várost építeni, és akkor ezzel a kalózhajóval akár el is tudom ezt fogni. Gyere így ide. Kerüld meg délről ezt a nagy földrészt. Közben nyomatok egy settlers-t is. Hát, ha valahová el lehet ezt sütni. Egyébként ide el lehetne, csak olyan nagyon sok értelme nem lenne. Meg ezzel inkább fölidegesítenénk a Trunk-Treket. Tehát inkább keressünk itt valamit. Egyetem, ez az Edidav, ami szintén tudományt ad, illetve egyel több specialistát lehet minden városban elhelyezni. És akkor itt van, 73% után az első krízis, de előtte válasszunk technológiát. Azt gondolom, hogy most már ideje lenne, hogy legalább egy trebucsénk legyen. C-hes történet. Itt veszítettünk a vallásból, de nem baj, mindjárt ezt megfordítjuk. Itt ezeket halomra lődösöm, és akkor elkezdődött a krízis. Én azt gondolom, hogy most van 177 aranyunk. 3 darab erekje van elhelyezve, tehát akkor ezt kéne választani, mert ezzel, hogyha jól számolom, akkor 6-tal kevesebb aranyunk lesz. Egyébként szerintem ez a krízisjáték mechanika, ez azért nagyon jó, mert hogy ezzel is lehet ügyeskedni, hogy mi az, amit választunk. Nyilván itt a veszteség minimalizálás stratégiája fog működni, tehát mondjuk ezt a tax farmingot nem választanám, viszonylag nagy a hadseregem, tehát ez se feltétlenül, de ez most első körben jó lehet. Jó, hát ez lesz a kisebbik rossz, maradjunk annyiban. Jó, tehát itt elkezdődik a krízis, utána intenzívebbé válik, és a végén kulminálódik, vagyis összegződik. Valószínűleg, hogy ezeket majd még mind be kell választani, de most, igen, 5-tel csökkent összesen az aranybevétel, az nem egy akkora nagy történet. És intenzíven írtom őket. Jöhet egy Mirha. Károllyal egy szövetség. Ez meglepő. Azt hittem, hogy Augustusszal fogunk kötni szövetséget, veled viszont ki lehet terjeszteni a kereskedelmi kapcsolatokat. Trunk-Treknek sikeresen megtérítettük a városát. Ezt még itt föl lehet javítani, ez már nem akkora deal, és jöhet végre egy egyetem ide a tengerpartra. A Mirhát helyezzük el Bagdadba. Mit tudunk itt csinálni? Katapultot, misszionáriust, illetve
át is tudnánk változtatni várossá. Azt nézem, hogy hol tudnék még esetleg majd világcsodát építeni. Illetve kéne majd ezt az ulemát is tolni, hogy ez megvalósuljon. Valahogy elég sok mindenre kell egyébként figyelni, azt vettem észre. Rajta vagyunk a dolgon. Jó, ez készen van. Igen. Ez a Borobudur, ez jöhet ide, mint világcsoda. És egy újabb kincses flotta pedig haza. Itt vannak a temusék. Hát nem hiszem, hogy olyan nagyon sok babér fog nekünk teremni. Megpróbálunk még itt följebb valamit kezdeni, hát ha. Illetve még itt látok valamit, de ez meg nagyon közel van, akkor forduljunk vissza Xerxeshez. Eléggé jó kiterjeszkedett ő is. 125-tel több tudás, és nekünk pedig az kéne, hogy végre ez az Ulema City, ez létrejöjjön, Ulema kerület, de most még a társadalom 2-t fogom választani. Hol tudnék én Ulema kerületet létrehozni, mert ez egyáltalán nem mindegy. Ugye ehhez mecset kell, illetve ez a madrasa. De egyiket sem engedte még megépíteni. Ez mindig ugye az aktuális helyzettől függ, hogy mi az, amit tudunk csinálni. Azt hiszem, hogy ha rámegyünk a tudásra, illetve a termelékenységre, az nem probléma. Jó, ezt megközelítette az ellenség, olyan nagyon nagy jelentősége nincsen. A jó keresztény Pompejt áttérítjük, és akkor jöhet Osztia is. Gyakorlatilag a teljes római birodalmat megpróbálom megtéríteni. Amúgy van egy szabadon elkölthető pontom. Az például jó lehet, mert elég sok kereskedelmi útvonalam van. Jöhet a kalózhajó. Szarack. És mindjárt megpróbáljuk majd ez a Corsair, ez mit fog tudni. Elvileg el tudja fogni az egységeket. Nem tud egyik a másikától kimenni. Így már értem. Augustus teljesítette a felvilágosodásnak az első lépcsőfokát, ez nem annyira jó. Bár őt elvileg szeretjük. És mi is teljesítettük a felvilágosodásnak az első lépcsőfokát, akkor ezek szerint 2 darab specialistát kellett elhelyezni egy kerületbe. Nagyon sok mindenre egyébként az ember csak játék közben jön rá. Hát aki szereti ezt a műfajt, én egyébként szeretem, hogy így kell rájönni a dolgokra. Most egyébként van egy másik játék, amit majd szerintem előbb-utóbb be fogok mutatni nektek. Ez a The Crust nevezetű, ahol pedig holdbéli kolóniát kell létrehozni, és úgy kell rájönni közben a dolgokra, mit, hogyan termeljünk, mikor tudunk embereket odahozni, miből mit lehet előállítani, és így tovább. Szóval ezt mindenképpen be akarom majd mutatni, de még azért tesztelgetem, hogy tényleg érdemben is tudjak róla valamit mondani. Közben egy újabb sejem kultúrát tudjuk vele növelni, hát a 10% értelemszerűen adjuk annak, akinél a legnagyobb kultúra növekedést tudjuk elérni, ez pedig pár szá. Ez így, hogyan tudott így ide beterjeszkedni, megölöm. Akkor is alapítani fogok még egy várost, ha a fene fenét eszik is, és ráadásul, Augustus is már ráteszi erre a kezét. Senki nem lesz akkor a barátom végül, ha így haladunk. Aha, itt van ez az Arles nevezetű város, na próbáljunk meg vele haverkodni. A burgundiaiaknak a városa.
Menjünk itt el délebbre, és aztán meglátjuk, hogy ebből mit tudunk majd kihozni. Hát ha sehogy nem megy, akkor ide fogok beterjeszkedni. Megvan a trebuché, legalábbis tudjuk megépíteni. Ez jöhet, a 2-es számú oktatás, ezzel rögtön kapni fogok egy ereklyét Madridba, és jöhet az iszlám, ráadásul itt már van egy gyengülő, azt hiszem, hogy ez talán a katolicizmus. Viszont most a zsidó vallás vezet, a judaizmus, mi vagyunk a másodikak, és a taoizmus a harmadik. Nem is annyira rossz, de akkor ezek szerint itt, vagy mondjuk akár itt, ebben a részben vannak többen, akik a zsidó vallást követik. Menjél szépen vissza ide, és én itt már más lehetőséget nem látok, menjünk el erre. Hát, ha itt még van egy sziget, amivel lehet mit kezdeni, addig pihikézzél. Azért intenzíven megy a vallásnak a terjesztése, és mondjuk itt még most nincsenek is apostolok. Azért ide fogom kiterjeszteni a várost, mert hogy itt természeti csoda van, ez a Redwood Forest, és jöhet még egy jellemző. Szövetségünk egy van, az nem annyira számít, viszont ez. Boldogság és az élelem, mert specialistából elég sok van. Hú, ez itt mi? Hát nem tornádó, de valami hasonló szerűség. És adjunk a tudománynak folyamatosan, illetve a kereskedelemnek is. Abból van a pénz. Arabok vagyunk, tehát azok azért nagy kereskedők. Madridban sok babér nem fog teremni, de Róma stabilan őrzi az örökváros, az iszlám vallást, és itt azért eléggé jól elterjeszkedtünk. Trunk-Trek tovább akar terjeszkedni, szerintem ide akar jönni. Kicsit túl sokan vagyunk ezen a térképen. Valóban még egy civilizáció sem tűnt el. A felvilágosodásnak a következő foka az lenne, hogy legyen 5 olyan kerületünk, amely nincsen benne a városközpontban, és összesen 40 kibocsátással rendelkezik. 27 most a legtöbb, én gyanítom ez egyébként itt Párszában található. Folytatódik a krízis, és most választanunk kell, ezeket semmiképpen sem, specialistából jó sok van, a -10 kultúra az nagyon durvának tűnik, ez viszont, hogy 8-al kevesebb influence legyen, ez elviselhető, 36 volt, így lesz 28, még ez az, ami a legkevésbé problémás. Himiko már nem nagyon kedvel minket, nyilván azért, mert a vallását kicsit megnyesegettük. Ki tudjuk ezt terjeszteni? Ki tudjuk terjeszteni, sőt, akár még Open Borders-t is adhatunk. Így most már lehet kereskedelmi útvonalat létrehozni, és akkor ezzel a nagyjal mehet a dolog. Ó, tudod mit? Létrehozok én ide egy várost, mi bajunk lehet? Előbb vagy utóbb ki tudjuk eddig terjeszteni ezt a dolgot. Ide már nem is lehetne terjeszkedni, mert túl közel van Xerxeshez. Amúgy is utál minket, tehát igazából tök mindegy. És viszont ez azért lesz jó, mert akkor innét el tudunk majd indulni. Egy biztosíték az mindenképpen, erre elkezdünk terjeszkedni, és ha ez is meg lesz, akkor onnantól kezdve Ardabilból is kapni fogjuk a kincses flottákat. Most még nem,
Még ezt itt be kell építeni. Így viszont nem maradt elég influence pontom, de ez már a legkevesebb. Jöhet egy fűrészüzem is. Kollem városát megalapította. Ez nem annyira nagyon jó. Ide esetleg sem tudunk beterjeszkedni. Ezt viszont itt le tudjuk lőni. Ez egyébként pont azért, akivel haverkodni akarunk, és 11 kör múlva ez meg is fog történni, de most még nincs barátság. Annyira nincsen, hogy ide jövök dicsőséges hadiflottámmal. Itt pedig elkezdjük földeríteni a másik kontinenst is, lassan, de biztosan. Itt valami köd, vagy hóvihar volt inkább az, ami szépen elsodorta a templomot. Bagdad, te maradjál, pihenjé, te pedig térítsd át az iszlámra őket. Most már vérszemet kaptam, hogy ezt lenyomom. Kapok egy újabb erekjét, amit rögtön el is helyeztek. Egy ilyen kis csinos kis koponya, 2 kultúrát és 2 boldogságot jelent, illetve ezt kéne, ezt a staffot valahova elhelyezni, de ezt nem lehet templomba valószínűleg. Olyan jó lenne, hogyha kijelezné azt, hogy ezt mégis hova lehet elhelyezni. Gyanítom, hogy valami olyasmiben, mint a palota, vagy a múzeum, ilyen dolgokban lehet gondolkodni. 91%-nál vagyunk már. Igazából katonai fejlesztést azért nem eszközölnék most már ebben a korszakban, mert a modern korban úgyis minden föl fog fejlődni még jobban, tehát itt ennek nem feltétlenül van értelme, mert a modern korban automatikusan modernkori egységekkel indulunk. Ez azért kérdéseket vet föl, de én mondjuk nem bánom, hogy egy kicsit változatosabb most, mint volt. Kusza kap még egy kis boldogságot. Parsa is kaphatna amúgy, de mindjárt meg lesz ez. Ha ezt sikerül feljavítani, akkor lesz nekünk ulemánk. Megint, mert már egyszer van, azt azért sikerült elérni. Nézzük, hogy innét mihez tudunk kezdeni. Itt tudunk egy várost alapítani, na hát akkor gyerünk szépen. Nem te, te. Még az is lehet, hogy esetleg ezáltal be tudjuk magunkat kötni a vérkeringésbe. Szegény hadvezért jó megsomta ez a hóvihar. Az egész északi része a birodalmamnak az érintett a hóvihar által. Hát ezt te inkább megszívtad, ember. 9 kör még, hogy ne háborozzunk. Nem baj, azért ezt még elsüllyesztem neked. Korszer. Ez az, ami elvileg el tudja fogni az egységeket. Aztán majd meglátjuk, hogy működik ez a játékban. Tényleg annyiféle nép van, meg annyiféle lehetőség, hogy szinte nehéz is választani. Meg az, hogy mindenből képbe jöjjön az ember, azt meg pláne. Borobudur fölépült. 1260-ban vagyunk, és már a felfedezések korának a végén. És innentől kezdve Ardabilból is
kapni fogjuk a treasury pontokat, hát elég későn, úgyhogy ez már nem lesz meg. Erősítsük még ezt a várost egy kicsit. No, Trunk Trek, tudunk valamit kereskedni? Igen. Melyiket szeressük? Ez a Cantalur Salé, ez 3 luxuscikket kínál, míg Pazari az csak 1-et. Akkor ide fogunk menni, és ezzel fogunk kereskedni. Te pedig gyere ide és alapíts egy új várost, az már 11. városunk lesz. Igazából a town is város, úgyhogy nem esünk kétségbe. Ez itt elsüllyesztve. Ide már hidat se tudok építeni. Akkor marad a hajógyár. Jó, és ezt viszont tudunk építeni, Alimot. Az Alim az egy híres ember, nevezetes ember, Al-Mafsilba, ami speciálisan arab technológia. Kicsit utána nézve a dolognak, pedig Alim, Isten egyik neve az iszlámban, jelentése mindentudó, személynévként is szokták használni, mint az Abdul Alim, vagyis a mindentudó szolgájának a rövid formája. Egyébként híres emberek, általában focisták, illetve sportolók közül kerültek ki a modernkori történetben, akiket Alimnak hívtak. Menjél tovább, lehet, hogy még itt lesz lehetőség. Kiáradt a vörös folyó, most közepes intenzitásúra vannak beállítva a katasztrófák. Pénzünk viszont jó megszaporodott, most már 305-öt kapunk körönként. New City. Sikerült kioldanunk Mexikót, még az is lehet, hogy mexikóiak leszünk a végén. Ez egy ilyen vulkános rész. Most ezt viszont össze tudtuk itt kötni, ez jó. Ide pedig akkor egyrésztről, hogy mindent föl kéne javítani. Más részről mennyi mindent kell följavítani. Gyakorlatilag a hóvihar az teljesen lerombolta a város, nagyon durva. Másrésztről akkor lehetne vásárolni pár egységet, csak úgy a biztonság kedvéért. És körbeértük a földet. Régebben ezért pontokat is lehetett kapni, már a Civilization 6-ba. Ha elsőként sikerült a földet megkerülni, akkor 5 ilyen korszakpontot lehetett kapni, hát most ezért nem jár pont még. Sikerült Cantalur Salájt is áttéríteni a helyes útra. Kérem a tudományt inkább. És nagyon jó. Most már viszont van lehetőség arra, hogy ezeket haza tudjuk hozni. Bagdadot így fúra föltöltjük. Al-Mafsilnál is egész állatkert lesz már itt. Bálna és elefánt. Hát igazából csak az elefántnak a csontja, ami miatt sajnos meg kell halnia szegény elefáninak. Itt ezt meg már nem is tudom elhelyezni, mert nincsen több hely, akkor ez azt jelenti, hogy valakit majd fel kell fejleszteni várossá, cityvé. Igazából a town meg a city is város, de ugye a town az a kisváros, és akkor a city lenne a nagyváros. Augusztusszal jóban vagyunk, úgyhogy ő nem fog kellemetlenkedni. Ezekkel meg 5 kör és jóban leszünk. Akkor már ők se fognak kellemetlenkedni. De amúgy van itt egy tengeri flotta, ennek a jelenléte, az visszatartó erő lehet a támadásoktól. Trunk Trekkel, aki időközben megkedvelt minket, viszont ki kéne terjeszteni a kereskedelmi kapcsolatokat, hogy még ezt a Pazarit is be tudjam húzni.
amit egyébként már megtettem, akkor lehet, hogy nem is a Pazarit kéne, hanem őt itten. Elindulunk, és akkor ide. Mert abban az esetben akkor ezt a Non Suffit Orbis küldetést is tudjuk támogatni. Itt már az örök hómezők. Újabb világcsoda. Megpróbálom kimondani. Svedagon Zedidav. Lingapurába. Nem tanítok mást, csak a szenvedést és a szenvedés végetvetését. Jöhet ide is egy egyetem, az arab egyetemek amúgy is híresek voltak a maguk korában. Csak ide beépítem ezt a hidat. Még ha el is kell valamit itt takarítani. És akkor most vettem észre, hogyha ezek szerint hidat építünk valahol, akkor automatikusan városi kerületté fejlődik az adott kerület, de ennek legközelebbre mindenképpen utána fogok nézni, hogy mikor számít valami városi kerületnek, mert ez fontos lehet a specialisták elhelyezése szempontjából is például. Trunk Track-kel még kiterjesztjük a kereskedelmi kapcsolatokat, és akkor igen, itt még ezzel az Uria úrral is tudunk valamit kezdeni, meg lehet, hogy még innét is tudnánk szerezni némi naftát. Na, hogy fogjuk tudni ezeket itt elfogni? Mert elvileg lehetséges a Corsairrel. Vagy lehet, hogy ezt csak a hajóval lehet megtenni? Akkor valószínűleg csak a hajóval. Jó, akkor maradjunk inkább ott, hogy 3 kör és már jobban leszünk. Egy krízis helyzet történt. A régi rezsim megbukott, és mit választunk? Vagy 10-zel kevesebb boldogság minden városban, vagy 10-zel kevesebb boldogság minden kisvárosban, vagy 10-zel kevesebb boldogság minden településen, amely egy távoli helyen van. Ilyenkor szoktam azt, miután úgy is kell választani, hogy akkor megnézzük, hogy hol mekkora a boldogság. Ha a városoknál vonok le 10 darab boldogságot, az nem akkora probléma, mint hogyha a kisebb települések esetén teszem ezt meg, mert itt mindenhol 10-nél több a boldogság, tehát nyilván ez nem kellemes, de még mindig jobb, mint hogyha mondjuk a 7-ből lemegyünk -3-ra. Akkor így fogunk gondolkodni, hogy minden egyes városban 10-zel kevesebb lesz a boldogság, még így is marad 143, egy checking, Párszában -0,9, ez nem annyira jó, Al-Mafsilban pedig -5,6. És most, mivel államformát is váltottunk, alkotmányos monarchia lettünk, ez eléggé meg fogja keverni a dolgokat, bár úgy látom, hogy akik utáltak, nem szerettek minket, azok most sem szeretnek, és kell választani egy krízist, illetve egy rendeletet is. Hát egyértelmű, hogy mondjuk ez jó lehet, ez az Upo-Satha. Minden egyes hely, amely közel van boldogságforrást adó dologhoz, az plusz 1 boldogságot fog kapni. Ez így 143, ugye meg is nézzük, hogy így 149, és akkor most jön a fekete leves. Krízis. 94%-nál vagyunk. Ha nem kerülünk háborúba, akkor a toborzási lázadást azt el lehet kerülni. De nem tudhatom, hogy nem kerülünk háborúba, úgyhogy inkább ezt választom, és egy 30-szal kevesebb az aranybevételem, de ez még kibírható. És ez már az utolsó krízis volt ebben a korszakban. Modern korban meg már azt hiszem nincsen krízis se. Fejlesszük fel ezt várossá.
mi bajunk lehet. Szintén létre lehet hozni egy ilyen ulemát, illetve ki tudjuk neki osztani Makkának így ezt. Pont nullszaldósak vagyunk akkor a boldogság tekintetében. Nekem ez egy egyiptomi településnek néz ki, de most már spanyol uralkodóval a Songhai birodalomnak a része. Társadalmi rétegek. Legnagyobb előnye, hogy egyel több települést tudunk alapítani, illetve az építészet, boldogságot, valamint kultúrát adó épület. És jött várostervezés, ez jónak néz ki. Bank, kórház, Machu Picchu. Hát, talán megéljük még ebben a korszakban. Mi az, ami nekem még feladatom? Elérni ezt a 4-es történetet, illetve a 12 relikvia az már nem fog összejönni, hogy jobban kellett volna megválasztani a vallásnak az alapvető jellemzőjét, így viszont tudok majd Notre Dame-ot építeni. Az eléggé jó. Itt is jöhet a dolog. Megint nagyon a korszak végén vagyunk már, úgyhogy meglátjuk, hogy majd mit lehet ebből kihozni. Madriddal lehetne kereskedni, akkor azt meg is tesszük mindjárt. Lehet menazsériát, azaz cirkuszt építeni, és ránéztem itt a fordításra. A menazséria az maga az állatseregletet jelenti, de igazából itt arról van szó, hogy állatsereglet a cirkuszban. Itt mit kell erősíteni? Igazából mindegy, de hát mire itt meccset lesz, addigra már 3-szor lemegy a nap, úgyhogy inkább javítsuk a dolgokat. Minden erőforrás kiosztva. Karrak mehet tovább. És itt is el tudjuk terjeszteni úgy nagyjából az iszlámot. Ezt kéne még megszerezni, ehhez még ki kell terjeszteni majd a kereskedelmi kapcsolatokat. Viszont így szereztünk 5 boldogságot, csak már az a baj, hogy nem tudom hova berakni. Itt viszont ezt ki tudom venni, és hogyha ide berakom, akkor már is boldogak. Igen, az a baj, hogy hiányoznak a tevék, akikkel 2-vel ki lehetne terjeszteni a adományozható erőforrások számát. Tatolja, és 225 kultúra pluszba. Legközelebb nem fogom közepes erősségűre állítani a katasztrófákat, mert annyit kell javítgatni, hogy ez egy kicsit elviszi a fókuszt másról. És akkor ezt kéne még megtéríteni. Már csak 16 influencet kapunk, a súlyos hiba. Ezt mindenképpen körül lehet venni egy fallal, ha esetleg valaki kellemetlenkedne. Sok mindent lehet egyébként építeni, ez jó alapvetően. Valószínűleg, hogy azért csökkent le ennyire az influencünk, mert hogy sok minden megsérült a hóviharban. És most látom, hogy még tudunk terjeszkedni, ráadásul itt csoki is van. Azt jelezte ki nekem, hogy augusztusszal még 4 darab kereskedelmi útvonalat lehet létrehozni. Tegyük is akkor ezt meg, amennyit csak tudunk. Jöhet egy pavilon és kultúrát segíti, és mindjárt itt lesz egy alim is. Dicsőséges flottánkkal arrébb vonulunk. Ha! 4 alimot 15 körön belül, hát az nehéz lesz. És Csungtrek még a bürokráciát is ellopta. Nem esünk ezen kétségbe. Még egy settlers-t szerintem ide benyomatok, legyen szép egységes a birodalmunk. Ami pedig téged illet, akkor
Kivel lenne érdemes kereskednünk? Osztiával nem tudunk, akkor maradjunk Madridnál. Valószínűleg ő vele már azért nem, mert hogy túlságosan messze van. Itt már van egy híd, több nem kell. Ő azt fogja tudni, Ibn Fadlan, ez az Alim, hogy 50 darab influencet ad nekünk, amennyiben egy hajózható folyón tudjuk őt aktiválni. Én itt látok hajózható folyót, úgyhogy akkor ide szíveskedjék menni. Itt még egy kereskedő útvonal, és ezáltal Parszában még el tudunk helyezni mondjuk némi boldogságot. De biztos, hogy föl kéne fejleszteni még egy-két várost, hogy ki tudjuk osztani ezeket a jó kis erőforrásokat. Notre Dame, illetve még egy erekje. Most már 5 van, és 6-ot kéne elérni, és ezt még mind nem tudtam elhelyezni. Mi az, amivel esetleg kapnék még egyet? Ezzel a települések számát terjeszteném ki, de az úgy is kiterjesztődik, pestiesen szólva, hogyha majd áttérünk az újkorba, akkor ez van a legrövidebb úton, ez a Round City 2-eske. És a pavilonnal sem jár olyan hely, ahol az erekjéket el lehetne helyezni. Ez majd akkor a múzeum lesz. Viszont tudunk venni alimot, és akkor még akár meg is lehet ez a 4 alimos küldetés. Csak közben az idő az már nagyon szorít, de ez talán nem akkora baj. Notre Dame. Kúszába, és még itt is sehol nem látok olyan épületet, ahova még relikviát lehetne elhelyezni, vagyis erekjét. Ő is egy alim, csak mást fog tudni, hogyha olyan területen aktiváljuk, ahol legalább egy specialista van, akkor az kap még egy specialistát, és 2 töltetet. Ez tök jó, hogy ezt itt sikerült is aktiválni. És akkor vegyünk még egy alimot. Most már egyre drágábbak, de úgy tűnik, hogy meg lesz ez a 4 alimos küldetés. Legalábbis sikerül. Olyan jó lenne, hogyha ezeket a korszakokat ki lehetne tolni, ráadásul még csak 1330-ban vagyunk, és ez már a felfedezések korának végét jelenti, ami ugye kvázi a középkor, de úgy tűnik, hogy 98%, tehát még 1-2 körünk mindenképpen van. Kolonizáció, de nem biztos, hogy már ezt így meg fogjuk érni. Nézzük a következő specialistát. Ó, ez nagyon jó, hogyha kulturális épületen aktiváljuk őkelmét, akkor még egy rendeletet be tudunk iktatni. Na és akkor csóka. Sikerült. 4 alimos küldetés, 250 boldogsággal többet kapunk ezáltal. Valószínű, hogy még a várostervezés is meg lesz ebben a korban, de az éppen hogy csak 99%. 4 kör, és Arles is a miénk. És azt mondtam, hogy az egyiket még felfejlesztem várossá, például ez a Gordion, ez jöhet is, és akkor a maradék dolgokat oda tudom adni neki. Hát csak tudnám, mert csak egyet tudok kiosztani. Pont van pénz még egy Settlers-re. És leszek olyan pofátlan, hogy ide beterjeszkedek a Vatikán mellé. Ami még csak hagyján, de Trunk-Trek mellé is. Nem baj, most ő egyébként szeret engem. Alapvetően nem rúgtam föl a szövetségesi rendszereket. Végülis nem én vagyok az amerikai elnök, hogy ilyet tegyek. Bár ez csak egy személyes vélemény, de a történelem azt bizonyította, hogy aki fölrúgta a szövetségeseit,
az mindig ráfizetett, vagy legalábbis a legtöbbször. Szerintem előbb vagy utóbb most is ez fog majd történni. Ez a baj, hogy már ide se nagyon lehet építeni, de még egy ilyen halászati történet az elfér ide. 10%-kal több boldogság. Tetszik nekem ez az alim. És itt van, hogy most kapunk 50 influence-et, 50-et, 12-szer 50-et kaptunk. Ne kérdezzük, hogy miért, viszont akkor így Arlest azt meg lehet gyorsítani. Madridot is be lehet húzni. Ezzel megkaptuk a gipszet, nem nagyon tudom hova elhelyezni. Ez van. De elterjedt az iszlám. Annyi jó sok erőforrás van, hogy csak ide fogom alapítani a dolgot. És úgy tűnik, hogy most már itt a vége ennek a korszaknak. Akár tetszik, akár nem. Igazából nem tetszik, mert még játszottam volna a középkorban. Még pont sikerült kifejleszteni a várostervezést. 225-tel több kultúra, és igazából itt már nagyon értelme nincsen, mert 100%-on vagyunk, és ez azt jelenti, hogy jön a következő kor, de úgy tűnik, hogy még azért építkezni azt lehet. És itt a vége a felfedezések korának. Önmagában azért, hogy ezt elvégeztük, kaptunk 25 XP-t. 2 örökségpontot sikerült szerezni. 50 darab a játékban általánosan elkölthető XP-t, illetve ebben a játékban 50 és 25 XP-t, tehát összesen 75-öt. Következő korszakot nézzük, kikkel tudunk érvényesülni. Mexikóiakkal már voltam, ők nem rosszak, kulturálisak és diplomaták. Mugályokkal még nem, Bugandával sem, poroszokkal még nem voltam. Szerintem a porosz birodalmat fogjuk választani. Itt van, akiket meg nem is lehet. Poroszokat fogjuk választani, mert szeretnék rámenni az utolsó korszakban a Railroad Tycoon küldetésre, illetve annak a megnyerésére, amihez pénz kell, illetve intenzíven kell vasutat építeni, és a poroszok nagyon jók lesznek vasútépítésben. Ezt egyszer ki fogjuk választani, illetve megnézzük, hogy milyen mementókat lehet választani. Mivel közben szintet léptem, ezért be lehet lőni még egy mementót. Mivel eddig intenzíven kereskedtem, ezért az, hogy messzebbre tudjak kereskedni, az jó lehet. Illetve, ami még nekem jó lehet, az akár mondjuk egy valamilyen pont, szerintem választom az expanzionista pontot. Ezt így megerősítjük, kiválasztjuk a poroszokat, és ezzel még akkor nincsen tapasztalatunk, tehát őket fogjuk akkor tolni, huszárokat tudnak, stukát, amely majd egy földi támadásra alkalmas repülőgép lesz, illetve a legfontosabb, ez az egyedi vasútvonal, amit tudni fognak. És az már egy jobb kérdés, hogy itt miért csak a huszár jelent meg, de azt gondolom, hogy talán azért, mert hogy ezeket majd mind ki kell fejleszteni. Mind a repülőgépet, mind pedig a vasutat is. Rendben van, akkor én ezzel megköszönöm szépen a szíves figyelmeteket, ez lett volna a Civilization 7 bemutatásának a 4. része. A jövő héten tovább folytatjuk a modern kornak az első felével, és terveim szerint nagy üzemi vasútépítésre számíthattok. Ha tetszett ez a tartalom, akkor egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek.
Figyeljétek az Andrew City Life oldalát, mert hamarosan jönnek az újabb, izgalmas tartalmak. A City Skylines rajongóknak pedig mondanám, hogy hétfőn, vagyis március 10-én 10 éves lesz a City Skylines, úgyhogy én is próbálok majd ezzel kapcsolatosan valami kis meglepetéssel készülni. Mindenkinek kellemes hétvégét kívánok, jó játékot a CIF héttel, sziasztok!